A halál és a gyász és az utána való időszak feldolgozásáról szól ez a következő videó, és azért mondok egy pár szót előtte, mert minden videómat, amit láttuk, akár a YouTube-on, akár a TikTokon, soha nem olvasom. Mindig tehát így mondom, ahogy most beszélek, hiszen a saját gondolataimról beszélek, és azt el kell tudni mondani. Ezt a videót, ezt azért fogom olvasni, mert ez egy nagyon érzékeny téma. Semmiképpen nem szeretném, ha egy olyan mondat, vagy egy olyan szó, vagy egy rosszul elhelyezett szó a mondatban benne maradna, vagy lenne, amivel esetleg bárkit megbántok. Én ezt a videónak a szövegét több napon keresztül fogalmaztam. Kitöröltem, újra fogalmaztam, átraktam, felolvastam, visszahallgattam, tehát nagyon-nagyon sok energiát fektettem bele, és úgy döntöttem, hogy most kivételt teszek, és jobbára fel fogom olvasni. És ezt nézzétek el nekem, mert ezért történik. Tehát halál, gyász, mindenkit érint, és mégsem beszélünk róla. A téma tabu, annak ellenére, hogy életünk során mindannyian megtapasztaljuk. Bárkit elveszthetünk, legyen egy ember, szeretteink, barátaink, vagy egy kis állatot is. Ők még talán nehezebb helyzetben vannak, mint az embereket elvesztők, mert a társadalom sokkal toleránsabb és együttérzőbb velük, mint azokkal, akik kis cicát, kutyát, teknősbékát, vagy bármilyen szívükhöz nőtt állatkát vesztenek el. Pedig a halál utáni hiányt, azt a hatalmas űrt mindenki ugyanúgy érzi, függetlenül attól, hogy milyen élőlényt veszített el. Én is átéltem a halál okozta veszteségérzést, a gyászt és annak a feldolgozását is. Mikor később már tudatos elmével végigmentem ezeken a folyamatokon, megfogalmazódott bennem, mely információk lehettek volna azok, amelyek könnyebbé tehették volna a feldolgozás időszakát és magát a feldolgozást is. Amiket most el fogok mondani, azok az én tapasztalásaimból, az én megéléseimből fakadó meglátások. Lesznek kiknek teljes mértékben, és lesznek kiknek csak részben tudok segíteni, de azt gondolom, hogy valamilyen formában mindenkit meg fog szólítani ez a videó. Nagyon fontosnak tartom még elmondani, hogy a videó létrejöttét teljesen 100%-os mértékben a segítés szándéka vezérelt. Mert azt látom, hogy a halál utáni gyász feldolgozásához nincsenek meg az eszközeink. A gyászolókat gyakran elkerülik az emberek, és még családon belül is nagyon nehéz beszélni róla, vagy egyáltalán nem beszélnek róla. Így sajnos elmondható, hogy a halál témája egyfajta tabú az európai kultúránkban. És nézzük, mik az én, nem mondom, hogy tanácsaim, az én meglátásaim, az én saját tapasztalásaim. Azt gondolom, nagyon-nagyon fontos lenne, hogy egész kicsi gyermekkortól kezdve beszélni és tényként kezelni a következőt, aki megszületik, az meg is fog halni. Ez legyen egy tény, egy teljesen természetes tény, olyan tény, mint ez itt egy asztal, ez itt pedig egy szék, ez pedig egy laptop. Tehát ilyen szinten. És itt álljunk meg egy pillanatra, akár vallásos, akár spirituális gondolkodású valaki, mindkettő szívből jövő gyakorlása nagyon jó irány lehet, mert egy mély belső motivációból fakadó gyakorlat mind a kettő. Tehát bármelyik irány jó lehet. Számomra a spirituális gondolkodás tágabb teret ad a szellemnek, és szabadabb gondolkodást biztosít, ezért én ezt az utat választottam, tehát én egy spirituális gondolkodású ember vagyok, vagy beállítottságú ember vagyok, de még egyszer mondom, mind a kettő jó irány, de valamiben hinni kell, tehát kell, hogy legyen az embereknek hitének, valamiben hitnek kell lenni. Tehát ott tartottunk, hogy aki megszületik, az meg is fog halni, és ezzel olyan természetességgel kellene beszélni, mint mondjuk arról, hogy a virágokat gondozzuk, locsoljuk, kikapálgatjuk, stb. És mégis ennek ellenére van olyan virág, amelyik egy nyáron él, van olyan virág, amelyik csak pár napig él, és utána elszárad, megszűnik létezni, mint virág. De, és ugye itt jöhet be a pozitív visszacsatolás, hogy a gyerekek milyenek. A gyerekek másolnak. Azt látják, hogy te örülsz valaminek, hát akkor ő is örül. És ha itt azt mondod nekik, hogy de milyen jó, de mennyire fantasztikus, hogy az állatkáink, hogy mondjuk a kutyusunk, meg a cirmicica, ő viszont sokkal tovább él, ő már akár 10-15 évet is velünk élhetnek.
És akkor örül a gyermek, és akkor nem az marad meg vele, hogy úristen, csak 10 évig lesz velünk, hanem de jó, hogy ők már 10-15 évig is velünk lehetnek, és aztán, ha még ezután azt mondod neki, hogy és mi emberek pedig sok-sok 10 évet is élhetünk, az már egy tökéletes. Akkor az már neki egy nagyon jó alap egy darabig ahhoz, hogy természetessé váljon a számára, hogy az élet és a halál mindünk életében szerepel. Még később ugye azt is el lehet mondani, hogy 8-10 éves korban szerintem már magáévá tudja tenni egy gyermek, ezt így tapasztalatból mondom. Tehát, hogy később azt is el lehet mondani, hogy amúgy igazából nincs is halál. Mert amikor megszületik egy lélek itt a Földön, vagyis testet ölt, tehát születik egy baba, azzal egy időben föntről távozik egy lélek. Meghal egy lélek azért, hogy itt megszülethessen, mint baba. És amikor a Földről távozik egy ember, egy élőlény, tehát most egy ember vagy állat, vagyis itt meghal, akkor lélekként újra megszületik fönt, ahonnan érkezett. Ezt hívjuk az élet körforgásának. Még egyszer mondom, az élet körforgásának. Nem a halál körforgásának, az élet körforgásának. Tehát nincs halál. Nincs halál, csak egy másik létállapot is. Attól, hogy mi nem látjuk, ők még vannak valahol. Ezt így bármelyik gyermek magáévá tudja tenni, és megóvja őt később. Jobban sikerül neki a feldolgozás folyamata. Nyilván akkor is szomorú, tehát a spirituális emberek, akik így mindenben hisznek, és mindent tudni vélnek, ugyanúgy megszenvedik. Csak nem mindegy, hogy meddig, nem mindegy, hogy mennyi ideig, nem mindegy, hogy hogyan. Tehát a gyász akaratlanul is spirituális fejlődést is hozhat magával, ugyanis a veszteség hatására sokan újra gondolják az életüket, és mire is gondolok ezzel. Emlékszem az egyik családtagom, egy nagyon közeli családtagom elvesztése után ültem a buszon. Tavasz volt, gyönyörűen szépen nőtt az új fű az utak mellett, és így ültem a buszon, és kinéztem az ablakon, és azt gondoltam, hogy soha olyan szép zöldnek nem láttam a füvet, mint akkor. Soha. Pedig 35 éves voltam. És azért láttam olyan különlegesen szépnek, mert tudtam, hogy ő már nem látja. És éreztem azt a kegyet, azt a kegyelmet, nem is tudom, hogy mondjam, nem kegyelmet, de hogy én milyen szerencsés vagyok, hogy én még láthatom. És az ott egy nagyon elgondolkoztató rész volt. Az egy első lépcsőfoka volt szerintem a feldolgozásnak, amikor hálát kezdtem érezni azért, hogy én ezt még látom. Láthatja a gyerekem, láthatja, tehát sok mindenki, aki hozzám tartozik. És ha az ember ezzel a gondolatmenettel megy tovább, akkor egy igen nagyívű fejlődésen tud keresztül menni, mármint hogy a feldolgozás terén. Mert mikor rájön az ember, hogy minden, ami körülvesz bennünket, emberek, tárgyak, alapvető tárgyak, a jólétünket szolgáló tárgyak, hogy gyönyörű hófehér a hó, hogy mennyire szépen süt a nap, és milyen szép zöld a fű. Szóval ezeket nem is látjuk igazán. Nem látjuk igazán. Természetessé válik, elmegyünk mellettük vakon, nem értékeljük, mint hogy az életünket sem értékeljük, elfelejtünk hálásnak lenni, nagyon-nagyon sokan panaszkodunk, úgy gondoljuk, hogy jár nekünk minden, és akár váratlanul hal meg valakink, akár volt idő felkészülni, ami egyébként nem igaz, nincs olyan, hogy felkészülünk rá. Nem tud senki arra felkészülni, ami azután történik, hogy valaki meghalt, csak úgy gondolja, hogy felkészült. De összehasonlíthatatlan az érzés, amit gondolsz, hogy majd érezni fogsz, és amit ténylegesen érzel. Én egy kifejezetten empatikus ember vagyok, de erre akkor jöttem rá, amikor személyes érintettségem volt, tehát nekem meghalt valakim, hogy óriási különbség van az érzetnek között, amikor azt gondoltam, hogy nagyon vele érzek valakivel, és amit most érzek, tehát az kettő teljesen külön van egymástól.
Tehát, hogy visszatérve, hogy amikor rájövünk arra, hogy mennyi szép dolog van a Földön, és azt mi láthatjuk, hogy ott van egy csomó ember még, öm, akik, akiknek örülünk, akik tudom, hogy szeretnek engem, én is szeretem őket, emberek, tárgyak, lehetőségek, rengeteg minden. Amikor ezt fölfogjuk, hogy ezek még mind ott vannak, akkor ez is már egy nagy lépés. Nagyon fontos a gyász kezdetén az érzelmeket hagyjuk szabadon megnyilvánulni. Jöjjön ki, aminek jönnie kell, jöjjön a düh, a sírás, a fájdalom, az elkeseredettség, bármi, ami ott feszít belülről, és utat akar törni magának. Ez egy nagyon fontos lépés lenne, mert amit most mondok, az nyilván nem így történik mindenkivel, nem is fog, de mivel saját megélésekből és tapasztalásaimból készítem ezt a videót, nem tudom nem elmondani, hogy én ezt a lépést kihagytam. Én nagyon kemény akartam lenni, nem sírtam, próbáltam fegyelmezetten elfogadni a tényt, nem sírtam még a temetésen sem, ellenben kaptam egy sztrókot. Aztán a második ilyen halálesetnél, amelyik mélyen érintett, megkaptam a második sztrókomat. És azért mondom, nyilván ez most nem azt jelenti, hogy mindenki így, de azt gondolom, hogy ha akkor szabadjára engedtem volna az érzelmeimet, vagy az érzéseimet, akkor nem történt volna ez, hogy 2 sztrókot kapok, hiszen a bent rekedt negatív energia, az teszi a dolgát mindenkinek. És én sztrókot kaptam, lehet, hogy a másik nem sztrókot kap, hanem teljesen más fog vele történni. Az is lehet, hogy 6 év múlva, vagy 8 év múlva lesz egy nagyon komoly mentális betegsége, egy depressziója. Tehát az az energia, amit bent rekeztünk, az ott működik, dolgozik, feszít, rombol, negatív, hát mit csinálna, jót nem tud. Tehát nagyon-nagyon fontos része szerintem a feldolgozásnak, hogy engedd ki, ami a csövön kijön, tehát ne törődj vele, ne kontrolláld magad, ne akar kemény lenni, ne érezd azt, hogy neked most, az persze nem mindegy, hogy meddig, tehát itt az idő az egy nagyon fontos tényező lesz. Én úgy vélem, hogy amikor sorselemzéseket készítünk, vagy készítek, mint numerológus, ott is azt szoktam mondani, hogy ha valaki kibillent egy életesemény, és levisz negatív tartományba is, hát ha most ugye a halálról beszélünk, akkor legyen ez. Tehát meghal valaki, akármilyen pozitív tartományban tartotta magát valaki, nyilván, hiszen ember, mindegy, hogy spirituális gondolkodású, mindegy, hogy miben hisz, fáj, hiszen emberként élünk itt a Földön, hogy ne fájna, fáj a hiány, a vesztes, minden. Tehát kibillán lemegy negatív tartományba. Nem mindegy, hogy meddig maradsz ott. Egy sorselemzésnél is mindig azt mondom, hogy oké, engedd meg magadnak egy pár napig, hogy ott sajnáld magad, attól függ, mi történt, tehát hogy sajnáld magad, szomorkodjál, teljesen mindegy, max. 1-2 hétig. De ha 1-2 hét után nem lépsz valamerre, hanem ott maradsz, ott egy helyben toporogva és dagonyázva a fájdalomba, akkor egyre mélyebbre fogsz kerülni, és minél mélyebbre kerülsz, annál nehezebb lesz visszajönni. És ezt mindig úgy szoktam érzékeltetni, hogy csak menj bele egy árokba. Menj bele egy mélyebbe, aztán egy még mélyebbe. Hát minél mélyebb árokban vagy alján, annál nehezebb lesz fölmászni. Ha még pluszban még eső is jön, meg csúszik, meg sár is, tehát még jönnek rá események, még nehezebb lesz feljönni. Tehát ez egy nagyon logikus, egyszerű mi ez példája annak, amit itt is elkövet az ember. Tehát amikor eltelik a pár nap, eltelik a pár hét, akkor a következő lépés legyen az, hogy engedd meg magadnak az emlékeket. Emlékezz rá úgy, hogy emlékezz a szép pillanatokra, emlékezz azokra a pillanatokra, amikor mosolyogtatok, amikor nevetett, amikor jókedve volt, amikor voltak mondásai, volt szavajárása, és engedd meg magadnak, hogy mosolyogsz. Sokan azt gondolják, hogy ha én gyászolok, nem tehetem meg, én nem fogok soha többet mosolyogni, dehogy nem. Ő is rengeteget mosolygott, és miért nem mosolyognál azokon az emlékeken szívből, amik közös emlékeitek voltak. Ha már mosolyogni tudsz az emlékezéskől, ott megint egy nagyon-nagyon-nagyon jó lépcsőfok. Aztán
Vedd észre és értékeld a még itt és a melletted lévőket, és ne vedd természetesnek semmit, hogy az a baj, hogy mindent úgy gondolunk, hogy minden jár nekünk, minden természetes, hogy van ez, van az, van amaz, nem természetes. Mindenért legyél hálás, mert a hála az a legpozitívabb energia. Pozitívabb, mint a szeretet. Mert a szeretet az mindig elvárásokhoz van kötve. A hála az pedig a legtisztább és a legpozitívabb érzés. És nyilván emelni fog téged is. Minél pozitívabb energia van benned, minél több pozitív energiát szerzel magadnak, vagy termelsz magadnak, annál szebben, jobban sétálsz fölfele a feldolgozás útján. Ez már egy újabb lépcsőfok. Tehát következő lépésként, mikor túl a dühön, a tehetetlenségen, a szomorúságon, de hálásan azért, mert van itt még sok mindenki, és minden, amit szeretsz, tűzzél ki célokat. A célok visznek előre egy ember. Célok nélkül csak egy helyben toporog mindenki, legyen az egy ember, egy vállalkozás, egy ország, vagy bármi. Kellenek a célok. És nyugodtan lehet az az első célod, hogy nem felelted el soha őt, akit most elvesztettél. Sem őt, sem a tetteit, az értékrendjét, semmit, amelyek azzá tették őt, aki, vagy ami volt a te szemedben. Következő célként valami olyat határozzál meg, amit meg tudsz csinálni, tehát nem vele terveztél, bár megcsinálhattad volna akkor is, amikor élt, de most csináld meg, és egy olyan cél legyen, ami nem kötelező, ami egy régi vágyad, vagy mert anyagi biztonságot teremtesz vele, vagy egy másik szakma, vagy egy gyerekkori álmod, aminek semmi haszna, de szeretnéd csinálni. Mindegy, csak olyan cél legyen, ami nem kötelező, ellenben szereted majd csinálni. Le fog kötni, tehát leköti az idődet, a fókuszt oda kell irányítani, hogy csináld, amit kitaláltál magadnak. Amikor megcsináltad, végig megalkottad, vagy levizsgáztál belőle, vagy mindegy, mit csinálsz, akkor az egy sikerélményt fog adni, ami szintén egy pozitív energia, és segít túllendíteni azon a fajta megrekedésen, toporgáson, amikor még nem tudtál mit kezdeni magaddal. És tulajdonképpen megérkeztünk. Ugyanis a gyász feldolgozása nem azt jelenti, hogy elfelejtjük őt, és nem is azt, hogy már nem fáj, hogy nem hiányzik. Azt jelenti, hogy megtaláljuk a módot, hogy a fájdalmunk ellenére is tovább lépjünk, megtanuljuk élni a magunk valóságát, a magunk sorsát, úgy, hogy az emlékét továbbra is szeretettel őrizzük, és ezzel tovább éljen a szívünkben. Tehát a feldolgozás nem egy olyan dolog, hogy megfőztem, befejeztem, megkötöttem a pulóvert és kész. Nincs kész. Nincs olyan, hogy vége. Csak a folyamat van, és azt a folyamatot tudod szinten kezelni, nagyon-nagyon tudatos gondolkozással, ezekkel a lépésekkel. Ugye, ha kimaradt a te gyerekkorodban az, hogy természetes legyen, természetesebb legyen számodra, hogy aki megszületik, meghal, stb. És hogy amúgy milyen jó, hogy mi milyen sokáig élünk. Tehát ez a része, ha kimaradt, akkor amiket elmondtam, hogy hogyan dolgozz föl, azokon végigmész, és tehát hagyod feltörni az érzelmeidet, hagyod, hogy jöjjön ki belőled minden, aztán hagyod az emlékeket, mersz mosolyogni, mersz a vicceit mesélni, vagy a viccéről beszélni, vagy nevetni, hogy emlékeztek, milyen jó kis vicceket mondott mindig, tehát amikor már idáig is eljutsz. Aztán a következő lépésként hálás vagy azért, amit még van. Tehát nem arra fókuszálsz, ami nincs, hogy őt elvesztetted, hanem fókuszálj arra, hogy mi minden van még az életben. Mennyi ember szeret még téged, mennyi ember szeretsz te is, mennyi lehetőség áll még előtted, az élet, tehát rengeteg mindenre lehet gondolni, ami még szép és jó. És utána kitűzöd a célokat,
és amikor a célokért már teszel is, akkor már a cselekvés is megvan, akkor már nem csak a gondolat szintjén gyógyulsz, hanem cselekedsz is, és utána pedig jön a sikerélmény, és akkor érkeztünk meg ahhoz a részhez, amit az előbb elmondtam, hogy nincs befejezve ugyan, de megérkeztünk. Aztán még akartam valamit mondani, igen, itt vagyok, meg vagyunk. Igen. És akkor még valami, ami úgy bennem van, amit rengeteget látok, rengetegszer elém jön ez a szituáció. Én egy nagy boltban dolgozom, nem mint bolti dolgozó, de látom az ott megnyilvánuló embereket, hogy hogyan viselkednek, és hogyan beszélgetnek egymással, meg stb. És nagyon sokszor látom azt a helyzetet, amikor bejön valaki, feketébe öltözve, láthatóan gyászol, azért kemény az arca, tehát nincs itt nagy kísér szem, semmi, úgymond tartja magát, tehát eltakarja a fájdalmát. És akkor nagyon sok ember ilyenkor úgy gondolkozik, úgy hezitál, hogy fú, most akkor oda menjek, vagy ne menjek, vagy most akkor megbántom, ha nem kívánok részvételt, vagy zavarom, hogyha részvételt kívánok, vagy most mit csinálja? Van ez az egyik fajta ember, a másik fajtát azt inkább hagyjuk, ez a végtelenül tapintatlan, amikor oda róbog, és akkor, na, és akkor most melyik öljük? Most akkor az anyukád, vagy a testvéred, mert hallottam, mind a kettő beteg volt, és ez a teljes érzéketlenül így mondja, és kérdezés, Jézusom. Tehát őt hagyjuk, most csak beszéljünk azokról az emberekről, akik szeretnének úgy fordulni a másikhoz, hogy ne bántsák meg, de azért mégis részvételt kívánjanak. Én ezt úgy szoktam megoldani, hogy oda lépek, megölelem, megsimoltam a hátát, és vagy annyit mondok, hogy nagyon sajnálom, vagy annyit sem. Tehát vagy csak az ölelés, és elég, vagy mondom, hogy nagyon sajnálom, de ez nem ez a hosszan tart, hogy addig ölelem, amíg el nem sírja magát, hanem csak, hogy érezze, hogy tényleg innen szívből vele érzek. Elengedem, és ilyenkor, ha ő akar és tud beszélni róla, akkor fog beszélni. Ha pedig csak így bólint egyet, akkor azonnal tudom, hogy vette az együttérzésemet, jól esett neki, de nem tud, vagy nem akar még beszélni róla, és akkor szépen én is visszabólintok, és ott hagyom. És ezzel, ez egy igazi együttérzés, ami mindenkinek nagyon jól esik, és akkor ezzel be van fejezve, és ez az ölelés, ez a gesztus, egy veled érzek, egy sajnálom, ez mindenkinek egy elfogadható gesztus, ezzel nem fogod megbántani, nem leszel tolakodó, egyszerűen csak jelzed az együttérzésedet. Tehát, hogy ezt csak egy ilyen megoldásként gondoltam, hogy elmondom, mert nagyon sokszor látom ezt nem tudjuk, mit tegyünk, hogy tegyünk, mit csináljunk, mivel teszünk jót. Nem tudom, néha hogy az emberi kommunikáció annyira darabos, annyira néha túlgondoljuk, néha igen, túlgondoljuk, hogy most ha ezt, akkor így jó lesz, vagy úgy jó lesz, miközben ennyi, egy egyszerű ölelés, és mindent elmondtál vele. Nem tudom, hogy miért akartam ezt a videót elkészíteni, körülbelül fél éve motoszkál bennem, hogy megcsinálom. Hát most megtettem. Ezek voltak sok mindent lehetne még beszélni róla, tehát nagyon sok mindent, de ezek voltak azok a gondolatok, amelyeket meg akartam osztani veletek, mint egy ember, aki saját tapasztalásaival szeretne segíteni. Arra kérlek benneteket, hogy aki úgy érzi, hogy tud és akar is beszélni róla, osszátok meg a videó alatt a saját tapasztalásaitokat ebben a témában, mert lehet, hogy egy másik embernek pont a ti gondolataitok fognak segíteni feldolgozni a legnehezebb életeseményt, amit ember átélhet. Mert lehet, hogy én pont arról nem beszéltem, mert mondjuk én sem éltem át. És a megosztásokat ugyanezen a okokból nagyon szépen köszönöm. Remélem, hogy ha legalább csak egy-két embernek tudok segíteni ezekkel a meglátásokkal, hogy egy-két ember azt érzi majd, hogy na hát ez nekem így nem jutott eszembe, és egy picit megkönnyebbül, vagy egy picit el tud indulni a feldolgozás útján, akkor nem készítettem hiába ezt a videót. Köszönöm szépen, ha meghallgattál.